Több mint 4 milliárd forint összértékű az a turisztikai fejlesztési program, amely 4 integrált területet ölel fel. Ez 45 településen valósul meg, 55 turisztikai látványosságot érintve, több mint 30 konzorciumi partnerrel, főleg települési önkormányzatok részvételével. A hatékony megvalósítás érdekében már 13. alkalommal tartottak szakmai találkozót, ezúttal Nyírbogáton. Igyekszünk közösséget formálni a településekből a polgármester kollégák segítségével, érdeklődő szakemberek, egyesületek részvételével, hogy megértsük azt a szemléletváltást, vagy ezt a szemléletváltást tudjuk formálni, hogy együtt egymással válvetve egy-egy turisztikai fejlesztésben sokkal erősebbek leszünk. Tehát nem egymás konkurenciáit jelentik a települések egymásnak, hanem hogyha jól együttműködnek, akár az egész megyében jól együtt tudunk működni, akkor tudják egymást ajánlani az egyes települések, az egyes turisztikai attrakciók. Így erősebb termékcsomaggal lehet jelen lenni a turisztikai piacon. A Nyírség turisztikai kínálatának integrált fejlesztésére nyert nemrég támogatást a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei önkormányzati hivatal. A projekt megvalósítása 2017 közepén elkezdődött. Célja az örökség turisztikai és aktív turisztikai hálózatok, termékcsomagok fejlesztése a Nyírségben. Erről szól ez a pályázati lehetőség, ami több mint 1 milliárd forint értékű. A Leveleki tótól kezdve a Nyír Mihály-dé Árpád-kori református templomig rengeteg minden benne van ezen pályázatban, és olyan fejlesztések történnek meg majd több mint egy tucat helyen, ami hálózatba fogja kötni ezeket a turisztikai látványosságokat. Ez nem csak az egyházi emlékeket jelenti, hanem a fesztiválokat is. Ehhez kapcsolódik be a nagy hagyománnyal rendelkező zuárnapi sokadalom Vásárosnaményban. Mi nem csak a fiataljainkat szeretnénk ilyenkor visszahozni és Vásárosnaménybe csábítani, hanem azokat is, akik még nem jártak erre. Valamint észrevettük azt, hogy nagyon sokan, akik Vásárosnaménból valamikor elkerültek az ország különböző pontjaira, már a zuárnap köré teszik a hazalátogatást a szülők, a családok, az ősi fészek, az ősi birtok megtekintését. Épp ezért most már mindenki azt kérdezi tőlünk, hogy vajon mikor is lesz ez a program. A fesztiválturizmus az egyik legkedveltebb eszköze annak, hogy fellendüljön a térség és aktivizálódjon a közönség. A szakemberek szerint így a komplett turisztikai fejlesztés során a régió akár a Tokaji térséggel is felveheti majd a versenyt.